Itt van nekünk Lázár János, még, aki azt mondta, hogy akinek semmije sincs, az annyit is ér. Baros vasutat épített a köznek, Lázár pedig egy csinos kastélyt önmagának. Baros összekötötte a megyéket, a településeket és az embereket, nem szétszakította őket. Mindezt 140 éve tette, uniós források nélkül. Most nézzünk körbe 2025-ben. 10 km/órával döcögő vonatok, késő, kigyulladó szerelvények, mozdonyok, lassú jelek országszerte, települések, ahonnan már nincs napi szintű eljutás a megyeszékhelyekre, állomások, ahol nincs pad vagy működő mosdó, klíma nélküli szerelvények, és igen, János, 40 fokos és 40 éves kocsik.